megtaláltam lakást. És ez ilyen atomborúság, nagyon szép, tényleg ilyen álom kategória nem nekem, hanem még egy darabig, hogy már jó. Tell me, are you locked in the punch? Andy, are you goofing on Elvis? Hey, baby, are we losing touch? Ez önállóan lakni közösségben élni csoport. Ő kezdetben alapvetően kutatócsoportként indult, részvételi akciókutatással foglalkozott, és ahogy a kutatás folyamata lezajlott és lezárult egy tanulmány elkészítésével, most már egyre inkább érdekvédelemmel, aktivizmussal, érdekérvényesítéssel foglalkozik. Részvételi akciókutatás, attól részvételi akciókutatás, hogy olyan emberek vesznek benne részt, akik az adott problémában érintettek. Mi azt vizsgáltuk, hogy mi kell ahhoz, hogy egy mozgássérült ember önállóan éljen, és ezt mozgássérült emberek vizsgálták. Ettől részvételi. Úgy a kutatás, hogy ilyen kutatási eszközöket használtunk, tehát közvetlenül adatigénylésre, KSH adatokat, meg kérdőíveket töltettünk ki emberekkel, ettől a kutatás, és az akció pedig az, hogy szerveztünk bizonyos akciókat, tehát szerveztük a BKK beszélgetést is, meg szerveztünk beszélgetést Metro aluljáróban is. Mit akarunk? Lakhatást! Mikor akarjuk? Most! Mit akarunk? Lakhatást! Mikor akarjuk? Most! Tehát csomó olyan dolgot csináltunk, hogy megpróbáltuk ezt az egész témát kivinni, hogy láthatóvá tegyük az emberek számára. Ez a csoport egy felhívásra jött össze, és ezt a felhívást, ezt a közélet iskolájával együttműködésben az én doktori iskolai kutatómunkámnak a keretében tettük ki. Az első 3 hónap az a közös alapok megteremtése és a közös munka megtervezése volt, és ezután dolgoztunk 1 éven keresztül az adatgyűjtésen, és végül ezeknek az elemzésén és szintetizálásán. A csoportnak a normáit, meg a csoport kultúrát, ahogy működünk, most érdekvédelmi csoportként azt a részvételakciókutásból hoztuk át, mindazt, hogy heti találkozók vannak, mindazt, hogy moderált keretek között beszélgettünk, mindazt, hogy a találkozókra jegyzet készül. Egy mozgássérült embernek az önállóan való lakhatása, az nem feltétlenül azt jelenti, hogy ő egyedül él, hanem azt, hogy önrendelkezően él, tehát hogy a lehetőségekhez képest maximálisan befolyással legyen a saját életére és annak a körülményeire. Minden az akadálymentes lakásnál kezdődik. Mert amíg nem tudok az akadálymentes lakásból kijutni, addig hiába van bármi. Tehát nekem van állásom, de anyukám kísér minden nap a munkába. Igaz, hogy a munka is akadálymentes abból a szempontból, hogy ott is föl kell menni 4 lépcsőt, de aztán megoldották. Tehát oda tettek nekem korlátot. De tulajdonképpen a saját házamból nem tudtam kijutni, és 2-szer is előfordult, hogy az én anyukámnak balesete volt, és akkor 1,5 hónapig ott lakattam a lakásban. Én számomra a lakhatási lehetőségnek a megoldása az az önálló életnek kb. A kulcsa, mert nekem ezen múlott az, hogy tudok olyan életet élni, amilyet most élek, akár visszagondolva a tanulmányaimra, akár a mostani munkámra, az azért tudott megvalósulni, mert egy szerencse folytán sikerült beköltözni egy önkormányzati lakásba. Mindig jó, hogy szerencse volt, hogy valahogy, hogy a mozgássérültnek megoldódjon a lakás problémája, ott mindig van egy nagy adag szerencsefaktor. És ezt szerintem felháborítom, mert szerintem lehet, hogy blokkoltosan. Ennek a csoportnak egy nagyon erős demonstratív ereje az, hogy saját életünkön keresztül tudjuk megmutatni azt, akár döntéshozóknak, akár a közvéleménynek, hogy ezt meg lehet oldani, még egy olyan helyzetben is, mint ami most van, és amire mi kutatásunk is elmutatott, hogy nincsenek meg hozzá a rendszer szintű feltételek. Azt tesz hátrányos helyzetű, hogy nincs elég eszközön ahhoz, hogy saját magam önállóan tudjak élni. Nincs elég a környezetemben nincsenek olyan lehetőségek. Mindegyik témához, amivel mi is foglalkoztunk,
többféle adatgyűjtési módszerrel is gyűjtöttünk információt, viszont szerintem pont a lakáspolitika az, ahol a közérdekű adatigényléssel jöttek ki a legdrasztikusabb eredmények, mert ott egyrészt az összes budapesti kerületnek küldtünk közérdekű adatigénylést arra, hogy áll az ő lakásállományuk akadálymentességi szempontból, és az derült ki, hogy az esetek többségében nem is tartják nyilván. Azt az eredményt kaptuk, hogy 33 darab akadálymentes önkormányzati bérlakás van a fővárosban, ami azért érdekes, mert pont az önkormányzati lakás lenne az a lakhatási lehetőség, amit a mozgáskodó emberek meg tudnának fizetni, és ami egy reális lakhatási lehetőséget tudna nyújtani a számukra. Mondjuk a 13. kerületben csak úgy kaphatsz lakást, és egyes kerületekben csak úgy kaphatsz lakást, hogyha már x éve ott laksz. Ahhoz, hogy egy mozgássérült személy önállóan élessen és egyedül, zuhanyzáshoz, valakinek étkezéshez is nyilván segítségre van szüksége. Az egy nonsens helyzet, hogy az állam által támogatott, finanszírozott támogató szolgáltatás, mérváltató szolgálatok így 8-tól 4-ig dolgoznak. Most ha valaki 4 órakor elmegy WC-re, és mondjuk utána nem tud, mert nem működtet ilyen segítési hálózatot, akkor másnap reggel 8-ig nem tudom, hogy bírja. Én egyszer estem otthon, akkor 12 órát feküdtem, mire jött pont egy személysegítő, és mert ez pont hétköznap volt, hétvégén nem tudom, mit csináltam volna. Azért kimósul meg mondjuk egy munkavállalás, mert mondjuk nincs fizikai személyi segítés, az egy nagyon nagy hátrány, de a közlekedés is egy ilyen. Nincsen elég akadálymentes tömegközlekedési jármű, de ami még van, az is gyakran fölösleges, mert a buszsofőrök nem hajlandó fölvenni időnként az elektromos kocsikat, a mopedeket azokat szinte sose. Ez a közlekedés témakör, ami szerintem a csoport büszkesége lehet, az a 3-as metró akadálymentesítése, hogy elértük, hogy egyáltalán valamit elkezdenek. A 3-as metró akadálymentesítéséért szerveztek fórumot mozgáskorlátozottak érdekvédelmi szervezetei. Az ezrelékek lázadása címet adtuk a kis rendezvényünknek, azért, mert a főpolgármester úr azt mondta, hogy egy ezreléke se használja az embereknek, a kerekesszékes és mozgássérült embereknek a 3-as metrót, ezért nem szeretnék akadálymentesíteni. Minden állomáson lesz akadálymentesítés. A kutatásból egyértelműen kiderült, hogy Budapesten még a helyzet istenes, de hogy vidéken meg abszolút nem. Tehát a volánbuszok azon gyakorlatilag nincsenek akadálymentesítve. Ugyanez a helyzet a vonatállomásokkal is. A mozgássérült ember önállóan lakik, az az államnak sokkal kifizetődőbb, mint hogyha egy intézményben bedugnának minket. Egy intézményben nagyon-nagyon sok ember van, és minden emberre ugyanazt a szabályt próbálja meg ráhúzni, ezért nem tud az egyéniség kifejlődni. Az nem mindegy, hogy a mozgássérült ember kerül-e valahol olyan élethelyzetben, hogy egyáltalán önbizalmat kapjon annyira, hogy el tudja hinni magáról, hogy esetleg egy önálló életre képes lehet. Nagyon sokszor az is a probléma, hogy a családokban van egy bizonyos fajta vakság. Tehát amikor megszületik a fogyatékos gyerek, akkor jó, mi fölvállaljuk, mi gondoskodunk róla, mi mindent megteszünk érte, és fölcipeljük a lépcsőt, mert elbírjuk, és akkor egy idő után, ahogy nő a gyerek, ugye ez egyre nehezebb lesz, és akkor a végén a fogyatékos ember bezáródik egy lakásba. De a szülők nem engedik el, hogy önálló életet kezdjen, mert nem tudsz, nem vagy ráképes. Tehát, hogy ez is komoly probléma, és ez is az interjúban is kijött elég rendesen, hogy volt olyan ember, akivel interjúztunk, és felnőtt ember vétével az édesanyja ott állt mögötte, és majdnem diktálta a válaszokat. Én egyedül maradtam, és úgymond szinte ki kellett vernem az önkormányzatból, hogy én ugye önállóan lakhassak, és azt mondták, hogy fél évnél többet nem adunk, megpróbáljuk csinálni, fél évnél ahogy is maradnak. Mert most már lassan 6 évet tart el a fél év, úgyhogy
Úgyhogy azért mondom, hogy tehát rámenni. Ez az emberkép. Vagy így ráolvasták az ember után, nem vagy képes. Azt meg kell mondani, hogy nekem az anyukámnak is volt egy ilyen ellenállása, hogy ő nem szeretne lakást cserélni, meg úgysem fog sikerülni, és hogy erre kellett nekem a csoport, hogy itt ültek emberek, és akik meg tudták csinálni, hogy nekem ezt látni kellett. És nyilván még vagyok az elején vagyok ennek az önálló alaphatásnak, mert ugye gyakorlatilag most fogok belekezdeni, de így 45 évesen, de jobb később, mint soha. A közös munka, meg a közös kutatás során elhitte azt nagyon sok csoporttal, köztük én is, hogy képes megtenni dolgokat, és képes változtatni dolgokon a saját eszközeivel, vagy azokkal az eszközökkel, amit a kutatási folyamat során kapott meg. Ennek az egész kutatási folyamatnak ránk nézve ez legalább annyira fontos eredménye, mint azok a konkrét számok és adatok, amiket fel tudunk mutatni a kész tanulmányunkban, hogy miközben dolgoztunk rajta, elhittük magunkról, hogy meg tudjuk változtatni a saját helyzetünket.